Hogyan lehetsz kiegyensúlyozottabb? Hogyan csökkentheted a stresszt az életedben, hogy kedvesebb tudjál lenni a családoddal? A következő 10 percben erről fogok beszélni. Gyere velem! Szia! Szeretettel üdvözöllek! A nevem Péter Mericska Szilvia. A dúlává válásom útján járok éppen, és a szenvedélyem segíteni másoknak. A videóimban a tapasztalataimat szeretném megosztani. Ma ismét a feltöltődés lehetőségeiről lesz szó. A feltöltődés alapvető fontosságú, hogy egyensúlyt akarunk teremteni az életünkben, a mindennapi feladataink elvégzése, illetve egy szeretetteljes, kedves, elfogadó családi légkörben való élés között. Az elmúlt alkalommal beszéltünk az én időről, illetve a párkapcsolatunk szüntelen ápolásának a fontosságáról. Ennek a videónak a linkjét megtalálod a leírásban. A mai alkalommal szó lesz a meditációról, illetve az önszeretetről, valamint az önszeretet éneklésben, illetve mozdulatokban való kifejezéséről, de mielőtt ebbe belevágnék, el szeretnék mondani egy nagyon egyszerű gyakorlatot, amit ha napi szinten gyakorlunk, akkor az nagyon jó hatással van a mentális egészségünkre. Utána pedig elviszlek benneteket az erdőbe, megmutatom az erdőt, ahová minden reggel el szoktuk vinni a kutyánkat, Elit, a párommal sétálni. A gyakorlatnak a neve, amit szeretnék bemutatni, napsugárgyakorlat. A lényege pedig az, hogy minden nap a környezetünkbe valakinek örömet okozunk. Egy kedves szóval, vagy segítésnyújtással. A lényeg az, hogy ez mi magunknak is örömet okoz. A mi lelkünk is örül neki, hogy egy másik embernek sikerült örömet szereznünk. Ez pedig, ha rendszeresen csináljuk, mindenképpen egyfajta nyugodtságot és békét fog adni a lelkünknek. Most pedig menjünk sétálni. A kikapcsolódás egy kitűnő módja, ha gyakran járunk sétálni a természetbe. Ebbe az erdőbe szoktunk a párommal minden reggel eljönni, hogy megsétáltassuk Elit, aki itt jön éppen. Az erdőnek ezen a részén nagyon sok mókus van. Többször láttunk már vörös mókusokat szaladgálni, Eli is szereti őket megkergetni. Egy játékot találtam ki a nyáron. Mondom is mindjárt, amint felérünk a dombra. Az erdei ösvény előbb emelkedik, majd a hegygerincen halad végig, és végül lejövünk a hegyről. Az ösvény különböző szakaszait elneveztem. Itt van például mögöttem a bölcsesség fája, melynek tövében húzódik az a fekete földkupac, amiről írtam már mesét. Gyere, Eli, álljunk itt meg. Állj! Ez itt az aranypénzes út, de már sajnos nem látszik rajta, ugyanis a sárga falevelek elhervadtak, elfonnyadtak. A sárga falevelek számomra mindig az aranypénzeket juttatták eszembe, ami a bőséget szimbolizálta a számomra, és hálával töltött el az érzés, amikor erre jártam, azért, amin van, a családomért, a gyerekeim nagyszerűségéért, és a szeretetért, amiben élünk. Ez az ösvény következő szakasza, amely egy fenyves, mély út. Igazán változatos ez az erdő. A sűrűből kiérve ez a látvány fogad bennünket. Ide értünk a következő állomáshoz,
az élet sugárútjához. Amikor a fákon voltak még levelek, akkor sokkal szebb volt. És annyira megihletett, hogy azt játszottam, hogy ünnepélyességgel töltöttem meg a szívemet, és arra gondoltam, hogy együtt ünneplem az életet és az új napot minden élővel. Elérkeztünk az utolsó állomáshoz. Lassan a végére érünk a sétának. Ez itt a hála útja. Amikor kiérünk a fák alól, nyáron a lejtőt szépen megsütötte a nap, aminek a látványa hálára ösztönzött. Hálát adtam ezen az úton haladva azért, hogy mi hárman, a párom, Eli és én ismét együtt sétálhattunk, jól éreztük magunkat az erdőben. Jó, hogyha így indul a nap. Ezek apróságok. Mégis kizökkentenek bennünket a mindennapos problémák és bosszúságok sorából. Ha gyakran játszunk ilyet, így tudunk majd mosolyogni. Tudományosan igazolt, hogy már napi 5 perces meditáció is hatással van az agyunkra. Ennek következtében másképpen kezdünk el gondolkodni, viselkedni, kiegyensúlyozottabbakká, nyugodtabbakká válunk. Én szívből ajánlom mindenkinek a meditációt. Én nagyon szeretem. Nekem már rengeteg csodálatos élményem volt, amelyeket megírtam történetekben. Ezeket a történeteket el tudjátok olvasni a honlapomon. A meditációnak sokféle fajtája van, a lényeg azonban ugyanaz mindegyiknél. Az ellazulás, a befelefordulás és a külvilág kizárása. Számomra a meditáció annyit jelent, hogy beburkolózok a kedvenc takaromba, bekuckózok a kedvenc fotelembe, meggyújtom a kedvenc füstölőmet, utána kiválasztok egy zenét a YouTube-ról, egy meditációs zenét, általában az elsőre rá szoktam bökni, és az meg szokott felelni, aztán elhelyezkedem kényelmesen. Behunyom a szememet, és elkezdem figyelni a légzésemet. A legegyszerűbb ebben kezdeni. Utána elkezdem megfigyelni, hogy a testem különböző részein hogyan érzem magam. Mire végigérek az egész testemen, már egy egészen más állapotba kerülök, és ilyenkor bátran fel lehet tenni önmagunknak kérdéseket, amelyekre mindig megérkezik a válasz. Én már számtalanszor tapasztaltam azt, hogy megoldhatatlannak tűnő kérdésekre megkaptam a választ a meditációim során. A meditáció mellett egy másik nagyon fontos dolog, amit megtehetünk önmagunkért, az az, hogy megengedjük magunknak az önszeretetet. Részben azt mondja, hogy mi vagyunk azok, akik pontosan érezzük azt, hogy milyen szeretetre van szükségünk, és ezt a szeretetet meg is kell adnunk magunknak az önbántás és az önostorozás helyett. Egy kedves ismerősöm fogalmazta meg számomra a legkifejezőbben az önszeretet definícióját nem is olyan régen. Így hangzik. Ugyanazzal a meleg szeretettel és mosollyal gondolok önmagamra, mint azokra, akiket szeretek. Az önszeretet gyakorlása is egy fontos forrás annak, hogy belső egyensúlyra találjunk. Az önszeretetet éneklésben és mozgásban is kifejezhetjük. Itt elsősorban arra gondolok, hogy a belső lényünket ösztönösen fejezzük ki ennek a két eszköznek a segítségével. Példa az éneklésre, hogyha egy meditáció során, ahogy végighaladunk a csakráinkon, mindegyiknek éneklünk egy dallamot. Egy olyan dallamot, ami belülről jön, amit improvizálunk, és amit odavalónak és helyén valónak érzünk. A mozgásnál pedig, ha hallunk egy olyan zenét, ami arra indít minket, hogy elkezdjünk táncolni, elkezdjünk mozogni úgy, ahogy jól esik. Ez is az önszeretet kifejezése.
Vagy az önszeretet kifejezése lehet a pihenés is, hogy megengedjük magunknak a pihenést, hogyha arra van szükségünk. Ezek a módok szerintem az alkotásnak egyfajta formái. Az alkotás maga is nagyon jó eszköz arra, hogy örömet leljünk. Hogyha valaki rajzol vagy fest, megélheti annak az örömét, hogy valami szépet alkottam, és közben nagyon jól éreztem magamat. Az éneklés önmagában is egy felszabadító érzés, és nagyon jól használhatjuk például a közlekedésben, amikor vezetünk, és hallgatjuk a kedvenc számainkat, énekelhetünk az énekesekkel együtt, sokkal szórakoztatóbb ez a dugóban ülve, mint bosszankodni. Szoktál meditálni? Vagy hogyha nem, akkor most kaptál kedvet hozzá? Írd meg a hozzászólásban. A következő videóimban a március második felében induló női köreimről fogok beszélni. Azt már elárulhatom most, hogy ezeken az alkalmakon fogjuk csinálni az előbb említett mozgásos önszeretet erősítést. Ha tetszett, amit hallottál, iratkozzál fel a csatornámra. Köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottál. Szia!